Szép jó estét kívánunk mindenkinek, hello, sziasztok, hello. üdv, itt vagyunk újra, és folytatjuk az előző részben megkezdett kérdés sorozatot, és aki nem lát minket, azt kérjük jelezze. Valami probléma lehet a Twitch-el, hogyha nem látszunk, vagy a néhány böngésző miatt, vagy nem tudom. Csak nála. Eddig úgy tűnik, hogy Gyurinál láthatatlanok vagyunk, de reméljük, hogy... Minden más streamer is, csak mondom, tehát, hogy... Nem mi vagyunk a kivételezettek, hanem a Twitch streamerek. Jó, akkor kicsit azért megnyugodtam, hogy ugyanazon a polcon vagyunk, mint mások, de na, azért... Egyszer majd visszaindul. Ez sosem jó érzés, hogyha a bizonytalanságban kezdjük itt az élő műsor, de kezdjük. Ott vettük ugye abba, hogy 32 kérdést egymásnak szegeztünk tulajdonképpen, igen. És hát elég érdekes dolgok jöttek elő. Úgyhogy... És beszéltünk róla, hogy miket ne tegyél fel egy gamernek, hiába van leírva. Igen. Voltak jó kérdések, meg rossz kérdések. Kedvenc játéktípusod, vagy tehát, hogy ilyet ne tegyél fel, ha nem ismered a játéktípusokat. Igen. Hát az ARPG-t szeretem nagyon. Amit? Jó, hát... Gyere, ülj le egy kicsit, hozok egy sört. Ja. Szóval, igen, vannak érdekes kérdések, de hát ha a második felében? Hát a másik fele valamit alkot. Mondjuk már innen látom, hogy a 36-os kérdés az nagyon érdekes, de semmi baj. Kezdjük a 33-assal. Kell-e aggódnom az erőszakos játékok miatt? Hát ugye Amerikában sokkal többen aggódnak az erőszakos játékok miatt, mint kéne, illetve hogyha valami erőszakos dolog történik, akkor rögtön előkapják a videójáték témát. Videójáték. Minden bizonnyal a videójáték az oka. Egyébként én ezzel egyáltalán nem értek egyet, mert hogyha szerintem ezt az előző részben is valahogy így fogalmaztam meg, hogyha valaki erőszakos, akkor az erőszakos videójáték nélkül is erőszakos lesz, ha meg valaki nem az, akkor a videójátékkal sem lesz az. Tehát teljesen nem fogja kihozni belőled a gyilkológépet, hogyha valaki erre gondol. Ahogy a példa, amit akkor felhoztam, ugyanaz, hogy én sem ültem be egy kocsiba, és drifteltem a Hősök terén a Carmageddon játék után. Szóval megvan a határ. Szerintem a virtuális valóság és a valóság között, vagy pont arra használod a játékot, hogy elszakadj egy kicsit, és megtehess olyan dolgokat, amiket a való életben nem. Például partra szállsz Normandiában, meg ilyenek. Úgyhogy... Ennek a píkje az volt, hogy amikor Szerbiában egy agyig fölfegyverzett mafiózókkal telelévő országban, és ugye a nem régi lövöldözéseket azonnal videójátékokra fogták. Jó, igen. A gyerekek. Tehát azért álljon már meg a menet. Fegyverből több van, mint csokiból, de biztos a videójáték ennek azért gátat kéne szabni, én úgy gondolom. Tehát, mint ahogy tudjuk jól, hogy milyen piros pacsi kártyák vannak egyből politikai, gazdasági nehézségekre, sokszor a erőszakos cselekedetekre is azonnal odavágják ezt a kártyát. Természetesen sok esetben ezt olyan emberek követik el, akik életükben nem játszottak semmivel, szerintem, tehát én biztos vagyok benne, de ettől függetlenül emiatt aggódni, de miért kell csak tehát hogy én értem, hogy ezek gamer kérdések, de akkor ezek szerint minden miatt lehetne aggódni. Hogyne. Tehát akkor Svárci miatt is lehetne aggódni. Meg, persze, most néztem meg éppen a Feláldozhatók 4. részének a trélerét, és 18 éves. Lerúgtad a közlekedési táblát. Nem erről van szó, mert ugye már a trailer is csak 18 éven felülieknek szól, és a film is most már, hogy az első 3 részben ez nem így volt, tehát ott nem láttad, hogy leszakadnak karok és elrepülnek belek. Na most már látszik.
De miután megnéztem a trailert, megnéztem egy másikat, és nem változott meg az életem, szóval ez van. Kemény azért. Nem tudom, hogy uralkodhattam ilyen nagy erőkkel magamon, de megtettem. Durva. Megtettem. Úgyhogy úgyhogy... szerintem erről ennyi, ugyanaz a véleményünk, nem kell aggódni. Sok másért lehet. Sok másért lehet aggódni, de a videójátékok miatt kérem ne aggódjatok. Igen. Köszönjük. Amit lehet tanulni belőle, az bárhol máshol megtanulják az interneten a gyerekek, úgyhogy teljesen mindegy. Mennyi ideig tart a legtöbb játékot végigjátszani? A legtöbb játékot. Érdekes kérdésfeltevés. Van olyan, ami fél óra, van olyan, ami soha nem befejezhető. Szóval... Igen. Tehát... Igen. Tehát, hogy ez sem jó kérdés. Nem, inkább akkor kérdezz annyit, hogy mennyit játsz egy nap. Hát vagy az, hogy az volt, mi volt a leghosszabb per legrövidebb játék, amit te végigjátszottál, igen. És akkor már van miről csevegni, de az, hogy általában mennyi egy játékot végigjátszani, hát basszus, most érted, leülsz egy ilyen menedzser elé, az életedet ott el tudod tölteni, és még mindig nincs vége. Leülsz egy... Pláne most már, hogy a összes jövőbeli verzión keresztül nyomhatod igazából. Lehet, hogyha most valamit elkezdesz, az 2036-ba fogod abba hagyni, vagy még akkor se. Hát ki tudja, igen. Ki tudja, hol lesz akkor a havantett Halloween. De hogy a lényeg, hogy hát most mit tudom én, mert most egy kódkampány mondjuk 2 óra, és akkor vége van, hurrá. De tényleg van olyan játék, amit akár fél óra alatt végig lehet játszani. Valamibe beleteszel 20-25 órát, és vége van. De van olyan játék, aminek meg nincs vége. Például, amit játszunk, ugye a Rainbow Six, annak se tudom azt mondani, hogy na most végigjátszottam a Rainbow Six-et, mert az egy folyamatosan megújuló multiplayer játék. Közel voltunk hozzá, de... Hát igen, mondjuk. De... Na jó, ez most csak vicc, de egyébként igen. Tehát, hogy 2015 óta megvan a cucc, és nyilván amíg támogatják, addig jó eséllyel nyomatni fogjuk, mert nálunk betalál, tehát hogy most... Igen, ez ennyi. Ez tényleg egy nem hozzáértő kérdés. Ez abszolút a laikusnál is logikusabb kérdés. Igen. Na mindegy. Igen. A következő viszont egészen érdekes kérdés. Itt sok hozzáértő embert meg lehetne kérdezni erről a témáról, hogy miért szeretnek emberek olyanokat nézni, akik másokat néznek, akik játékokkal játszanak, vagy ugye streamereket, ahogyan játszanak. De ugye ez már gyerekkorban is megfigyelhető volt, amikor átmentünk a haverokhoz azt nézni, ahogy valaki játszik. Tehát a mi generációnknál ez minden eredeztethető, az biztos, hogy úristen, számítógépes játék. Hát, aminek most a modern verziója az, hogy mondjuk megvan az a konzolja a streamernek, vagy az a levelű cucca, ami, tehát régen neked nem volt, neki volt, most meg neked nincs olyan, ami neki van. Igen. És ezért a fiatalok meg ugye, hogy mondjam, ők magába ebbe a kultúrába meg már beleszületnek, hogy ilyenfajta interaktív szórakozás is van. Tehát, hogy ilyen létezik. És ezért nekik meg a média fogyasztás egyik formája. Ami nyilván kiszorítja, tehát ami kvázi on demand, tehát azt néznek mondjuk a Twitch-en, vagy a YouTube-on, azt a témát, azt az élő közvetítést, amilyen témát ők szeretnek, vagy szeretnek nézni. Ebben meg számukra ez szerintem a megtartó erő, hogy én azért nézem ezt, mert erre vagyok kíváncsi, vagy ezt szeretném, és nem azért, mert egy más által összeszerkesztett tévéműsorban ez következik. Igen. Plusz szerintem... Ja, bocs, igen. Hát meg, tehát, hogy alapvetően tökre ugye inspiráló tud lenni
egy vagy akár több néző is, tehát akár egy néző is abszolút, hogy ez hogy én hogy játszom végig, az érdekele valakit, vagy mint ahogy én nyomom a futballmenedzsert, tehát hogy egy biztos, hogy senki által nem ismert történetet nyomok rajta végig, mert ugye nem mondjuk egy AC játékot játszok végig, amit mondjuk már mindenki ismer, vagy kikereshet a YouTube-ról, hanem egy olyan game folyamat, amit tényleg én alakítok. És ezek abszolút érdekes dolgok lehetnek szerintem a nézők számára. Szerintem itt ezekről van szó. Így van, plusz emellett, hogyha bárki ugye nem akar kidobni csak úgy random 25-30 ezer forintot egy játékra, anélkül, hogy megtudná, hogy milyen, akkor meg tudja nézni az első fél óra, órát, amire kíváncsi, hogy na ez neki való játéke vagy sem, és akkor megnézi, eldönti, tök jó. Vagy ugye ebből lehet segítséget meríteni, ami régen a számítógépes újságokban volt, a végigjátszások, stb. A demók most már gyakorlatilag hát, demók. Igen, bár azt pont beszéltük, hogy kezd visszajönni a demo időszak, vannak ilyen rendezvények is, ahol demókat lehet kipróbálni, de valóban ez is lehet. Kicsit más, mint hogyha te játszanád, de ha jól emlékszem, volt erről egy írás, vagy nyilván több is, de amit én olvastam, olyan írás is volt, hogy aki nézi azt, hogy valaki játszik, az közel ugyanazt az élményt éri át, mint aki játszik, így fejben. Tehát, hogy... és ez szerintem itt sokkal erősebb, mint mondjuk egy sportban, mert ugye, illetve hát attól függ, hogy vesszük, mert ugye kvázi mondjuk olyan emberek is képesek megőrülni, meg mondjuk verekedni egy futballcsapatért, akik lehet, hogy életükben 2 se rúgtak a futballlabdába. Igen. Ennek ellenére olyan érzemeket vált ki belőlük a futballmérkőzések megtekintése, illetőleg a csapathoz való szurkolás vagy tartozás, hogy akár ilyeneket is csinálnak. Tehát ezek sokba hasonlító érzelmek, amik itt vannak, hogyha valaki a képernyőről szimpatikus, mert hát most legyünk őszinték, a focistákkal se találkozunk, de mondjuk tudom én, tetszik, hogy játszik, vagy mit tudom, jó arcnak tűnik az interjúba, vagy valami. Itt is ugyanez a helyzet. Valaki a képernyőn jól ad valamit, legyen az kiváló játék, tudás, vagy szórakoztató módon előadott tartalom, vagy bármi, és ez már is olyan tartalom, amit valaki biztos, hogy fogyaszt. Így van. Meg hát nagy előny, hogy ugyanazt látod a közvetítés során, mint amit a saját képernyődön látnál, amikor játszol. Igen. Tehát ez jóval közelebb hoz magához a játékmenethez is, meg az élményhez is. Úgyhogy ez valószínű ezért. A 36-os kérdés szerintem átugorhatjuk. Nyugodtan, ez mert az arról az ilyen, igen, hogy öltöz be valakinek, és hogyan lehet részt venni ezen a napon. Hagyjuk. A 37-es kérdés, hát ha megint egy olyan kérdés, amit nem biztos, hogy egy hardcore gamernek föl kell tenni, milyen videójátékaid vannak? Bejött az oldal közben. Ezt szerintem ugorhatjuk is, mert sok, tehát hogy ha bárkinek fölteszel, egy játékosnak fölteszed, akkor mondjuk beszélgetésnek róla, mert 22 percen keresztül fog arról panaszkodni, hogy mi van meg neki, de még nem volt ideje kipróbálni. Akár. De egyébként én ismerek olyat, aki céltudatosan vásárol, és addig nem vesz másikat, amíg nem végzett a következő, az előzőben. Ez mese. Nem hardcore gamer, ez tény is való, de létezik, én már láttam. Akkor a következő kérdés, hogy milyen videójátékokat játszottál már? Megint csak egy eléggé fura kérdés, hogy főleg, hogyha minél idősebb az ember, és annál úgy kérdezed meg tőle, mert ahogy telik múlik az idő, ez egyre bővül ez a lista, még ha csak azt nézzük, hogy milyen
típusú játékokról volt szó, már akkor is azt mondom, hogy hát ez túl sok, bele sem tudok gondolni, mert már csak humorból kipróbál az ember olyat, ami nem passzol. Amúgy, sosem próbálnám ki, de azért kipróbálod, mert miért ne? Úgyhogy már csak az, hogy rávitta a jó tétlének, de túl sok ahhoz, hogy az ember elkezdjen itt papolni arról, hogy hát játszottam már Commodore-on a Microprose Soccer nevű játékkal, onnantól a következő állomás nem is tudom, mit tudom én kinek a Ken Darley Soccer Manager volt, aztán és így végig mondott csak a foci játékokat, és ez eltelt fél óra. Igen, körülbelül. Szóval érdekes kérdés, de ne. Kérem, ne. Igen. Aztán a 39-es kérdés, kik a kedvenc gaming youtubereid és Twitch streamereid? Ez pláne érdekes kérdés, mert ugye, hogyha te keveset tudsz a gaming világról, akkor lehet, hogy nem tudod, hogy ezeket közvetítik. Hogy tudnál rákérdezni rögtön a kedvenc youtuberemre? Hát... Te szoktál játékokkal játszani, videójátékokkal? Igen. És ki a kedvenc youtubered? Elnézést, mi? Igen. Ez nekem fura. Tehát, hogy addig azért már egy pár dologgal tisztába kell lenni. Az előző kérdések közül. Hát igen, és reméljük nem odaáll valaki mellett, és elkezd sorban haladni a lista alapján, mert akkor valószínűleg ezt nem éli túl senki. De szóval igen. És amúgy ez se jó, mert rengeteg jó. Tehát ha csak most nézem a Football Manager Community-t, ha csak ezt az egyetlen szerencsétlen játékot nézem, piszok jó arcok, és piszok jó content kreatorok vannak, csak ezzel az egy játékkal kapcsolatban is. És akkor még nem beszéltünk olyan streamerekről, akik többfajta játékkal játszanak. Tehát ez megint nehéz kérdés, bár nyilván kedvencet tudsz mondani, jó eséllyel, de hát jó. Persze ki tudsz emelni, de akkor is mondjuk olyan... Azért a videójáték típusoktól, a 2-es kérdést eljutottunk a 39-re egy olyanra, hogy tudja az illető, hogy mi az a Twitch. Ja, igen. Hát ezek után már a következő kérdésen meg sem lepődik az ember. Próbáltad-e speedrunolni bármelyik játékot? Na most ugye a speedrun itt külsősöknek elmondanám, hogy a speedrun a nevéből adódóan is azt jelenti, hogy a lehető legrövidebb idő alatt végig játszani egy játékot. Tehát nem törődsz semmiféle mellékküldetéssel, nem törődsz semmiféle történetszállal, vagy mit tudom én, hanem a lehető leggyorsabban. Általában ez ugye easy mód, vagy very easy módon történik, hogy csak úgy szaladsz, gyorsan megütöd, ott lesz, már tudod, hogy ki hol van, ha ez egy lövöldözős játék, már úgy mész be a szobába, hogy lősz 2 balra, 3 jobbra, 5 hulla, mész tovább, stb. Tehát, hogy ezeket nyilván nem elsőre csinálják az emberek, hanem a lényeg, hogy bekerülj egy olyan körbe, hogy én ilyen speedrunoltam egy játékot, 10 perc alatt végeztem azzal, amivel te 45 percig szívtál. És én így néztem, és ebben mit élvezel, ugye? De... Koreográfia részét élvezem, tehát hogy kvázi egy ilyen, vagy mint az Ocean's filmekben mondjuk, mint a múzeumban, ugye a lézer fölött megkoreografálod a lépéseket, és én ezt értem, ennyiből elfogadom, de amúgy ennyi erővel mondjuk a Gyűrűk urát lejátszhatod 8-szoros sebességen is. Eljutsz hamarabb. Mondjuk. Eljutsz. Bocsánat, igen. Szóval, igen. Tehát, hogy mi értelme, tehát, hogy oké, hogy ez is kvázi egy ilyen sportággá nőtte ki magát, de hát... Lehet, hogy ebből azt akarja megtudni, hogy te most itt gyorsan túl akarsz lenni dolgokon, vagy azért inkább szereted kipróbálni, hogy mit tud egy játék. Nem tudom. Hát de nem, tehát ez puszta versengés lett, mint a hülyébb Guinness rekordok, de... Tehát meg az elsőzés a kommentek. Pont
a munkáját teszed tönkre, akik megcsinálták neked ezt a játékot. Igen, az olyan, mint hogy Le Mans 24 órás befejeznéd fél nap alatt, és így... Hát, hogy nem, én sosem értettem, és sosem fogom megérteni, de ha valaki ezzel tölti az idejét, és igen, 1000-szer neki fut, vagy több ezer órát tölt videók megnézésével, betanulásával, hogy neki is menjen. Oké. Sőt, vannak ilyen játékok, ahol vannak részek, amiket csak itt tudsz végigjátszani, de nem az egész játék. Szóval, na. A 41-es kérdés, szoktad-e modolni a játékaidat, avagy alkalmazol-e külsősök által, vagy saját magad által készített módosításokat a bizonyos játékokban? Itt ugye rögtön megint lecsaphatunk a futballmenedzserre, ahol ha azt vesszük modnak, hogy igazi nevekkel és igazi címerekkel, logókkal, képekkel feltöltjük az adatbázist, akkor igen, szoktunk modolt játékokkal játszani, de amúgy mint mondjuk a sok GTA-s, hogy ilyenre modolom, olyanra modolom, így csinálom, úgy csinálom, nem. Nem, főleg azért nem, mert én inkább úgy játszanék egy játékot, hogy ahogy azt kitalálták el, megálmodták, elképzelték, és nem úgy, ahogy valaki más megálmodta. Ezt nem kedvelem én se, egyrészt nem szoktam hozzá ilyet csinálni, igen, a FM-be minimált megteszem, bár azon is gondolkozom, hogy majd a 24-nél majd maximum skin, meg real nevek, annyira most egy-két kép az poén, de mindegy is, tehát ott az ember azért megteszi, meg hát ott nyilván bizonyos fájlok törlésével rejtett dolgokat is előhozhatsz, amit már a programozók beleraktak, csak ugye alapvetően le kell tiltaniuk tartalmat, de aztán senki nem tiltja meg, hogy te felszabadítsad. Más játékokban nem igazán gondolom ezt, tehát valaki biztos hasznos. Meg bizonyos játékokban segíthet is, stratégiai játékokban, stb. De sok esetben annyira megterheli az egészet, meg ugye, hogyha újra kell telepíteni, akkor újra föl, hogyha patchelik a játékot, akkor itt is újra föl, vagy újra azt is frissíteni, stb. Ez szerintem tőlem ez távol áll. Uh-huh. Igen. Abszolút. Pláne azok a módok, amiket mondtál, és hogy mondjuk most egy GTA, a normál kocsik helyett, mit tudom én, most csak mondtam valamit, Villám McQueen-nel és társaival nézzen ki. Tehát ez basszus. Nem erre csinálták a gémet. Nem, de van, akinek ezt bejön, hát most. De ki tudja. Ki tudja, ki mire kattan. Igen. 42. kérdés. Ez mit a... PC, konzol vagy mobiljátékok? Valami volt már hasonló, az biztos. Igen, hogy mi a különbség ezek között. Igen. Most itt azt, hogy melyiket részesítjük előnyben. Szerintem ez a sorrend is kész. Nálam körülbelül ez a sorrend, igen. Menjünk is tovább. Mi volt az első videójáték élményed? Ez egy jó kérdés. Egyébként amúgy Commodore 64, de már nem emlékszem konkrétan melyik. Valószínűleg az a 4 játék, aki a hozzá alkalmazható modullal jött. A kosárlabda, a Finbo's Quest, egy cirkuszos játék, meg egy ilyen ügyesség, ilyen félig Tetrisre hasonlító cucc, aminek már Lax talán, vagy valami ilyesmi volt a neve. Mivel ezeket föl tudtam nagyjából sorolni, ezért ez furcsa, de valószínűleg ez volt a legelső. Neked azelőtt nem voltak ilyen kvarc játékaid? Nem tudom, hát hogy számít videójátéknak. Hát, gondolom nem. Most itt maradjunk szerintem a nagy képernyősöknél. Volt kvarc játékom, de
akkor igen, azokra nagyon nem emlékszem, talán egy hajós volt. Ha jól Kézi emlékszem. konzol, kérem szépen, kézi konzol. Ha az kézi konzol, akkor igen. Akkor azok talán előbb voltak, meg a kézi Tetris. Igen, Talán igen, ez. a Tetris is. De amúgy igen, nekem is a Commodore 64 volt az, ami legelőször kézbe került, de nem tudom megmondani azt, hogy melyik játék volt a legelső. Mert annyiféle fajta volt egy idő után már, hogy hűha. De nagyon sokra emlékszem, úgyhogy most nem emelnék ki egyet se. Korábban már mondtam ugye a Pistop 2-t, úgyhogy saját magamnak ellent mondom, mégis kiemeltem egyet, de menjünk is tovább. Milyen játékokat szeretsz? Olyanokat, amiben sok az akció, vagy inkább a lassú tempójú játékokat részesíted előnyben? Most ez Jó, nem rossz hangulata kérdés, válogatja de szerintem. igen. Mert valamikor az ember leül, és valami akciódús játékot játszik kis ideig, vagy éppen hogy sok ideig, de valamikor meg az kell, hogy nyugiban mehet haladni, stratégiai játék, menedzser játék, point and click kalandjáték, az nem túl akciódús, de legalább haladunk, és akkor kibontakozik egy történet, stb. Én lassabbat mondanám magamra, mert mégiscsak, tehát az akciódús játékokban is szeretem a szünetet, mármint hogy azt a részt, ahol lehet mondjuk körbenézni. Hát igen. Az, hogy folyamatosan pörög a lövöl, egy idő után nem bírom. Tehát, hogy mondjuk egy kódkampányban is mit tudom, ilyen 2-3 fejezetenként próbálok szünetet tartani, vagy szünetet tartok, mert túl sok. Tehát inkább a molyolósakat. Azoknál a játékoknál, amik hagynak is molyolni. Tehát mondjuk nincsenek a tarkomban zombi patkányok. És hagynak gondolkodni. De nem is értem, miről beszélsz. A következő kérdés, hogy nyílt világú vagy lineáris vezetésű játékok Ahogy inkább. Ahogy öregszem, lineáris. Inkább. Igen, mert nagyon sok lehetőség van az Open World-ben, és nagyon sok szép játék ezt nagyon jó ki is használja, mint mondjuk a Horizon. Igen. De egész egyszerűen a korábban említett OCPD és a többi miatt egész egyszerűen nagyon kevés van, ugye olyan open world játék van, mint a Spider-Man, amit mondjuk záros határidőn belül mondjuk 100%-ra lehet teljesíteni. Sajnos ilyen nagyon kevés van. És emiatt engem sokszor zavar, hogy nem tudom befejezni. Akkor is ott hagyom, mert tudom, hogy egy idő után majd belefáradnék, tehát például ugye a Origins-be visszamentem még nyomatni egy kicsit, de egész egyszerűen ott is de belefáradtam, hogy azt üldözzem, hogy mi van még. Tehát akkor kevésbé rossz érzéssel hagyom ott, de alapvetően most már sokkal jobban kedvelem a lineáris, vagy csak kevés mellékágat tartalmazó gémeket. És ez a következő kérdést is megválaszolja, hogy inkább story-driven. Viszont ha meg az FM-et nézem, kvázi, akkor azt vesszük egy open world sandbox, de sandboxnak biztos sandbox játék. Közben azt is nagyon kedvelem, de már egész egyszerűen nagyon-nagyon-nagyon-nagyon most már tudatosan tudom, hogy miért imádom a stratégiai játékokat, de miért nem tudok velük húzamosabb ideig játszani. Kontrollálhatatlan az agyamnak egy idő után az open world, meg főleg a sandbox. És ez nekem így kevéssé megy. Egy jó
végigvezetett sztori játék, ami kevésen lehet elágazni, csak pár gyűjtögetős dolog van benne, mint például a horror játékok, az most már sokkal élvezetesebb a számomra. Ki gondolta volna, hogy az ember öregkorára horror játékokkal fog játszani, de hát valóban ez történik. Igen, itt azért annyi kis segítség, hogy ugye a történet alapú és az úgynevezett sandbox játékok, azok sandbox játékoknak nevezzük azokat a típusú játékot, és nem fogok itt utána nézni a definíciónak, de amiben úgy játszhatsz, mint egy homokozóban, avagy kedvedre alakíthatod, és módosíthatod a világot, minden szétüthető, szétlőhető, bármi egyéb, és nincsen széle körülbelül, vagy csak nagyon-nagyon-nagyon messze a világban. Tehát egy óriási pályád van, amit be lehet járni, és hát igen, ott elég sok felé kell figyelni, hogy minden rendben legyen, de én is úgy vagyok vele, hogy egy jó sztori az jobban meg tud fogni, mint az, hogy fú, milyen szép nagy a pálya, ide is el tudok menni, oda is el tudok menni, és akkor ilyen 1,5-2 óra múlva megint vissza kell mennem oda. De jó. Na menjünk, és akkor visszamegyek. Jók ezek a cuccok, de most itt vannak ezek a epizódikus játékok, amiket nyomsz, meg mindent, tehát hogy ezek tehát hogy tényleg az ember látja valamennyire a végét, és ez nekem már nagyon fontos. Igen, mert nem tudom, hogy lesz-e ilyen kérdés, de ha lesz, akkor... Az időbeosztások miatt szerintem, meg a limitált idők miatt, tehát hogy tök jó, hogy ez 150 óra, de ezt sem tudom képzelni, hogy mikor milyen időbeosztásra tudom megcsinálni, de azt tudom, hogy ez most 12 óra alatt megvan, akkor az egy kicsit megnyugtat, hogy jó, ha lesz még a következő hetekben 3-4 alkalma, amikor le tudok ülni, akkor végzek vele. És azért ez nekem már eléggé jobban számít. Hogy nem 30-40 alkalommal kell neki ülni, hanem csak 3-4 alkalommal, igen. Az segít, ja. Mindeközben lassan a 80. részére járok a futballmenedzser videóknak, de kiszámolja. Szóval, igen, itt na mindegy, nem megyek előre. Mert nem tudom, hogy lesz olyan kérdés, amire most gondolok, de ha nem, akkor ezt nem fejtem ki, és kész. 47. kérdés, megint egy ilyen amerikai típusú videójátékos kérdés. Szereted azokat a játékokat, amiben sok az erőszak, vagy inkább a szelídebb játékok felé hajlasz? Nem azért játszunk játékokkal, hogy erőszak... Tehát... Ne azért játszunk játékokkal, mert erőszak van benne. Nem. Lehet, hogy lesz benne erőszak, de nem annak kell a választóvonalnak lenni, vagy hogy mondjam. Tehát igen, nem úgy választok ki 2 játék közül egyet, hogy na most ebben le lehet rúgni valakinek a fejét, a másikben meg nem, akkor azt választom, hogy bele lehet rúgni. Az öncélú erőszak játékokban 7 éves korig vicces. Jó, utána nőjetek ki belőle, szerintem ennyi. Lehet játékban erőszak, sőt, valamikor úgymond megkerülhetetlen a történettel kapcsolatban. Na de öncélú, igen, hogy levághatom a kezét, ebből 7 éves kor fölött nőjön fel mindenki. Én azt javaslom. Igen, és ne kínozzátok a hangyákat sem, köszi. Igen. Jó, a következő az viszont már egy kicsit érdekesebb kérdés lehet, hogy tehát melyik szereted inkább, a valósághű grafikával megáldott játékokat, vagy azokat, amelyiknek ilyen rajzfilmesebb a megjelenésük? De ez egy jó kérdés, alapvetően. Igen, ez megint attól is függ, hogy milyen típusú játékról van szó, bár láttunk már sokféle játékot, sokféle megvalósításban. A legtöbb játék az nem rajzfilmszerű, tehát nem elnagyolt, nem ilyen tényleg rajzfilmszerű, hanem törekszik arra, hogy minél valósághűbb legyen, vagy legalább azt az érzetet adja, hogy na, akkor ez hasonlít arra, amit amúgy el tudsz képzelni, vagy egy olyan tök más világban van, amit úgysem képzelhetnél el, szóval teljesen mindegy, hogy néz ki, mert igazából nem létezik ilyesmi a Földön. És
Ami meg úgy néz ki, mint egy rajzfilm, az általában vagy effektív egy rajzfilmből készült adaptáció, vagy pedig egy olyan, ami direkt néz ki úgy, mint egy rajzfilm, egy mesefilmből készült valami, vagy nem tudom, ezek működhetnek, illetve ugye van már néhány lövöldözős játék is, ami úgy néz ki, mint hogyha rajzolva lenne, illetve pont az általad említett Spider-Man-ben is volt egy olyan ruha, ami úgy nézett ki, mintha rajzolva lenne a képregényből, ami érdekes viselet volt. Igen, ideig, de aztán kicsit zavaró, és nagyon elütött a környezetétől. Úgyhogy nem tudom, vannak nyilván olyan játékok, amik az ilyen indie játékok, az önálló fejlesztők játékai, amik alacsonyabb költségvetésből készülnek, ők nyilván nem engedhetik meg maguknak azt, hogy világi minőségű, ultrarealisztikus grafikával dolgozzanak. Szerintem sokszor nem baj ez, sőt, sokat dob a játékon az, hogy egy egyedi kinézete van, és a legtöbb esetben pont azok a játékok olyanok, amiknél nem az számít, hogy néz ki, hanem az, hogy milyen maga a történet, milyen maga a kezelhetőség, stb. De mondjuk egy sportjátéknál, egy versenyszimulátornál nem engedheted meg magadnak, hogy ne legyen ultrarealisztikus, szóval onnantól kezdve megint azt mondom, hogy tényleg játéktípusa válogatja. De nekem semmi bajom nincs egyikkel sem. Amit említettünk, hogy itt a konzolosok előnyben vannak, ugyanis az oda készített játékok bármelyike bárhogyan elfut, ellenben a számítógépen, a PC-n, ahol ha nincs megfelelő alkatrész a számítógépedben, akkor lehet, hogy nem fogod látni olyan ultrarealisztikusan a játékokat, ahogy azt megálmodták. Igen. Úgyhogy még ebből a szempontból is jobb lehet a rajzfilmszerű vagy indie játékok vásárlása. És hát ugye ezt már szinte meg is válaszoltad az imént, hogy szereted azokat a játékokat, amik több tucat órára oda kötnek, vagy inkább a rövidebb játékok felé hajlasz, amit pár óra alatt végig lehet játszani. Hát így most már, hogy munka mellett vagyunk, így inkább a rövidebb játékok. Meg oké, mondjuk az FM oda köt már 200 plusz órája, vagy nem tudom mennyi, de hogy mondjam, úgy köt oda, hogy tényleg én alakítok benne gyakorlatilag mindent. Egy kvázi azért mégiscsak skriptelt játék, amit viszont 150 órán keresztül kell nyomnod, hogy gyakorlatilag ugyanarra a befejezésre jussál, mint minden másik játékos, szinte, vagy mondjuk a kettőből az egyikre. Azt szerintem viszont az most jelenleg kevésbé fér benne. Igen. Már pont olvastam, hogy a Baldur's Gate 3-nak valami 10 000 befejezése van, ami azért kicsit extrémnek tűnik, de na. De igen, tehát hogy... De vannak ilyenek, igen, amik tényleg azt mondják, hogy mondjuk én például még mindig nem álltam neki a Witcher sorozatnak, mert egyszerűen nem tudom, hogy honnan kerítsek elő 300-400 órát arra, hogy igen. Mind a 3 játékot végigjátszom. Igen. Mindenféle mellékküldetés nélkül persze, tehát először is szúrjam lábon magam, hogy ne akarjál elmenni a mellékküldetésre, hanem tudd már meg, mi lesz a sztori vége, és menjünk tovább. Na nem tudom, szóval ez így nehéz, mert hogyha már az ember leül, akkor szeretné tudni, mi a vége, főleg, hogyha egy jó játékról van szó, és akkor visszamegy, de könnyen elróhatja magát, ami nem túl jó hír. Ellenben például ott volt a nagy port kavart Last of Us 2, amit én majdnem egy hétvége alatt végigjátszottam, szinte megállás nélkül haladtam benne előre, pedig ez nem egy rövid játék, csak mondom. Hát igen. De az meg olyan volt, hogy az ember nem bírta abba hagyni kb. Úgyhogy ez valahol érthető. Na, és akkor itt van egy elég érdekes kérdés, ez mondjuk tényleg jó kérdés. 50-nél tartunk már, hogy hajlandó vagy-e kifizetni a teljes árat egy játékért, vagy csak akkor vásárolod meg, amikor már leárazás nagyon jó kérdés. Én a magam részéről van, amiért hajlandó vagyok, kevés.
FM24 lesz még ilyen idén. Ugyanakkor nem csak, tehát hogy ez, azt hiszik az emberek mindig szerintem sokszor, hogy ez spúrság. Nem spúrság, ugyanis azért nem sok játékot vettünk meg hulláron, szerintem, azért jó, nálad azért a horrorok mondjuk becsúsznak meg minden, de még ebbe a kevésbe is volt, hogy megszívtuk, Division 2 rád nézek például, vagy... Azt végigjátszottam másfélszer, ne viccelj. Az rendben van, de érted, azért mégis szóval éreztük magunkat. Hát tehát, főleg az egy után. Amit mennyi? Egy, kettő, háromszor játszottam végig minimum. Igen. Tehát, hogy egy Division 1-et, és arra vágytam, hogy a Division 2 majd hasonló élményt nyújt. A feléig valóban ezt az élményt nyújtotta. Majd megérkezett a második fele a játéknak, és azt mondtam, hogy na nem már. De akkor is dacból, ha meg már ugye voltam, hogy most mi lesz a vége ennek az egésznek, egy rossz ízzel, de végigjátszottam. Na mindegy, szóval ez szomi, hogy ilyen relatíve kevés merítésbe is becsúsznak hibák. Emiatt is szerintem, meg nyilván a felnőttkori időhiány miatt is szerintem semmi gond nincs azzal a leárazást vár az ember. Egyrészt a pénz is jobban megmarad, másrészt meg tudja is, hogy érdemes kiadni arra a játékra. Sem. Másrészt vannak, mint a Cyberpunk, amire most mondják azt körülbelül 2 év után, hogy most már eléri azt a szintet, amit terveztek, mondjuk. Sőt, most jön ki hozzá 2.0-as update. Tehát, hogy ez szerintem ezzel egyáltalán nincsen baj. Ha tényleg nem vagy egy játék kifejezett függője, ami mondjuk amit mondjuk pörgetsz és mindig megveszel, akkor szerintem ezzel semmi baj nincsen. Nem, sőt, igazániból... Több szempontból hasznos, szerintem. Persze, mert hogyha azt mondod, hogy van adott összeged mondjuk egy hónapban arra, hogy videójátékokat vásárolj, és nem maxolod ki, akkor azt a megmaradó összeget, azt vagy felhasználod arra, hogy egy általad vágyott játékot megjelenés napján megvásárolj, vagy ha nagyon bízol abban a játékban, lásd Football Manager sorozat, akkor elő is rendeld, de egyébként inkább ne rendeljétek elő az elmélet okokból ezeket a játékokat. Igen. Sokkal jobban kifizetődő, hogyha tudtok egy demót megnézni, vagy egy tryert, vagy egy streamert, igen, aki megmutatja nektek, hogy mit tud az a játék. FM24, de... A Twitch nevünk pedig itt van a leírásban. Szóval, a lényeg, hogy igen, én is inkább leárazva vásárolok játékokat, egy-két kivétel van, plusz ugye az elmondható szerintem mindkettőnkről, hogy nem feltétlenül szeretnénk már megjelenés napján játszani minden játékkal, tehát ez nem kötelező, sőt, mert hogy például vannak olyan játékok, aminek már kijön a második része, mire elkezdek az elsővel játszani, de most mit csináljak? Ugyanígy van még jó pár olyan játék, amit a 2 megjelenés között vásároltam, és még a felét nem próbáltam ki, minimum, tehát ez benne van. Például itt van ugye az általában említett zombipatkányos Plague Tale 1-2, amithez még hozzá se kezdtem, pedig már ugye már te is végigjátszottad a második részt, ami azt jelenti, hogy egy leárazás után sikerült beszerezned és végigjátszanod. De hát most mit lehet tenni? Amiért ugye én hajlandó voltam kifizetni teljes árat, az valóban ezek a horror játékok, amik az a Man of Medan és a többiek. Dark Pictures Anthology, köszönöm, ezt kerestem a fejemben, hogy ez és akkor itt rátérhetünk a következő pontra is, hogy csak digitális kópiát, vagy fizikai értelemben vásárolt játékot is
tartasz-e otthon, vagy vásárolsz amúgy egyáltalán fizikai dobozos játékot, vagy csak online. Na most én ezeket mind úgy vásároltam eddig, hogy meglegyen az egész antológia dobozban, és ez miatt van az, hogy az összes rész PlayStation 4-es dobozban van, mert hülyén néznek ki, hogyha PS5-ös dobozban lenne az egyik, de szerencsére ingyen PS5-re tuningolható lett, miután már ugye a PS5 is megjelent, szóval az elmúlt 2 rész, meg a Quarry, ami nem tartozik bele, azt hiszem, azok már PS5-ösként játszhatóak voltak, de kellett hozzájuk az eredeti játék is, és igazából nagyon kevés játékom van, ami dobozos, de azok legtöbbje ugye ilyen 1000 éves PC-s játék, vagy már konzolos PS4, PS5-ös játékok, de azok olyanok is, hogy mindet vagy végigjátszottam, vagy elég sok időt töltem bele. Úgyhogy én abszolút úgy voltam vele, hogy mondjuk ez az antológia, amit mondtam, hogy nem csak, hogy jól néz ki, de bármikor visszatérhetek hozzá, és akkor újra játszhatom, és az tök jó, hogyha még a doboza is jól néz ki mellette, plusz ott volt ilyen, hogy ott van ilyen, hogy Pókember, Ratchet & Clank, tehát az ilyen nagyobb nevek, és arra azt tudtam mondani, hogy jó, igen, akkor én ezt megvásárolom, plusz szintén olyan akciók voltak, hogy már megjelenésnél is akár olcsóbban tudtam megvenni, vagy fel tudtam használni a milyen pontgyűjtő akcióban a pontjaimat, és akkor olcsóbban kaptam meg. Szóval ilyenek miatt is. Plusz, ami nagyon hasznos, hogy konzolokon a lemezes játékokat akkor is játszhatod, ha nincs internet kapcsolatod. Igen. Kivéve persze azokat a játékokat, amik rögtön kapcsolatot keresnek a szerverrel, annak ellenére, hogy lemezesek, de mindegy. Semmi baj. Szóval én is inkább a fizikai játékok ellen vagyok, úgymond a helyfoglalás miatt is leginkább, de pont az miatt, hogyha nincs net kapcsolat, akkor semmivel nem tudok játszani, kivétel a lemezes játékokat. Például. De csak egy ok, amúgy szeretem. Ugyanúgy, mint a könyvek. Mondjuk nekem a könyvek azok durvábbak, és itt rápillantottam. Rápillantottam a könyves polcomra. Itt jobban szeretem azt Steamen egy oldalon látom mondjuk. Könnyebb kereshetősége van, az tényes volt, tehát sokkal jobban átlátható, kereshető. Na, ez megvan már, stb. Igen. Milyen gyakran játszol videójátékokat? Amikor lehet, szerintem ezt ugorhatjuk is. Mivel ez a hobbi, igen. Ha van rá időm, leülök és játszok. Igen. Mi a legnagyobb probléma szerintem a játékiparban manapság? Nagyon jó kérdés. Nem, a kérdés a pénz, mindenhol ez a legnagyobb probléma, hogy egymást felvásárolva lesznek egyre nagyobbak a játék készítők, forgalmazók, és hát ez nem tesz jót, ez sem. Szerintem meg a tempó, illetve a versenysebesség. Ugye ez mindenhol ott van. Mármint, hogy nem csak mindenhol ott van, de sajnos. És hajtják, űzik az embereket. Itt ez a legnagyobb probléma, hogy ezért jutottunk el a kész, max. 1-2 patches játékoktól a félkész, és majd másfél év múlva talán az lesz, ahogy eredendően gondoltuk játékokig. Tehát ez szerintem, nyilván ez is a pénzzel kapcsolatos, ez tény, de amúgy a világ általános tempójával is kapcsolatos. Igen. Tehát lehet a 15 éve azt mondják, hogy igen, még 2 évet kell várnod egy tökéletes Half-Life 3-ra. Jó. Oké, akkor kivártad volna, mert tudtad, hogy 2 év múlva igen, a lehető legkevesebb hibával,
egyben meg fog érkezni. Te egyszer megveszed, végnyomod. Ma akkor sem hiszed el, ha ezt mondják, hogy most akkor 2025-ben kijön egy hibátlan mikrotranszakciómentes Half-Life 3, akkor sem hiszed el, hogyha végül mégis ez történne. Hát egész egyszerűen már nem így működnek a dolgok. A beta tesztelést, a demózást, a rendes tesztelést, Jó, nyilván csak a bonyolultabb játékok vannak már most, de tehát a tesztelést azt már te végzett pénzért, mint felhasználó. És ez szerintem nem feltétlenül korrekt, mert nem biztos, hogy össze lehet hasonlítani, de alapesetben mondjuk egy pékse ad oda neked egy félig megsütött kenyeret, hogy hát ugye ez majdnem kész van, de ha megmondod, hogy még mennyit tegyük be a sütőbe, kicsit nyomassad, akkor utána egy hónap múlva már a rendeset fogod megkapni. Tehát, hogy ez nyilván nincs jobb módszer egyszerre 50 000 játékossal lehetett teszteltetni egy 80%-os videójátékot, de mégiscsak, hogyha ez nem azzal jár, hogy felébe vagy harmadába kerül, akkor szerintem ez pofátlan lehúzás. Abszolút, az tud lenni. És mindemellett ugye azok a hírek, amik érkeznek a játékfejlesztő cégektől, hogy elmennek onnan emberek, mert olyan a munkakörülmény, hogy csapkodják őket, napi 10-12-16 órákat dolgoznak, túlórával együtt a hétvégén, hogy meglegyen a korábban bejelentett határidő, és még a megfelelő gazdasági évben ki tudják adni a játékot, és valóban ékes példája volt ennek a Cyberpunk, amikor 2 éve kijött, hogy hát ez korán sincs kész. És azóta egy csomó játék készítő, fejlesztő azt mondja, hogy hoppá, akkor hivatkozva erre az esetre, ez ilyen precedenst teremtett, akkor én elhalasztom egy fél évvel a játékomat inkább, mert az a biztos. Igen. Ehhez képest megint csak a Baldur's Gate-et kell felhoznom, hogy kitűztek egy dátumot. Jó, az előző játék nem tudom, 10-valahány évvel ezelőtt volt a Baldur's Gate 2, de a 3 most kész van, kijött, és az egyik legjobb. Megveszed és nyomod, és az egyik legjobb játék ever. Állítólag azok ugye most megint csak másokra, de leginkább G-re hagyatkozunk, mert neki elhisszük, hogy az egyik legjobb játék, ami ebben a szériában és az ilyen típusú játékok között eddig elkészült. Na most erre rögtön jött az, hogy úristen, azért ne legyen ez az elvárás, hát ez nagyon jó az a játék, ne tudjuk már ilyen magasra a lécet. De én így magasra teszem a lécet, és kész. Hát hagyjuk már. És nem is a minőséget féltük, hanem a metódust, ugye, hogy nem kell benne még x millió coint elköltened, hanem megveszed a gémet, és végnyomod a 10 000 befejezés egyikét, de legyen az csak 1000 befejezés. Igen. Egyikét. Tehát, hogy ezt féltik. Ezt féltik, hogy nehogy a mai ifjúság is meglássa azt, hogy amúgy egy egyszerű költéssel is lehet egy 100 órás szórakozást megkapnod. Anélkül, hogy itt havidíjakat meg ládákért kellene fizetned. Tehát, hogy nagyon igyekeznek ezt eltakarni pont ezért, de nem fog működni, mert ahogy így látom, meg olvasom, aki játszik vele, az lehengerlőnek tartja. Tehát... Igen. Úgyhogy ez a leginkább problematikus valóban, hogy ez a kettő így együtt, amit mondtunk, hogy leginkább a pénzre mennek rá, meg a határidők betartására, és ez a játékok minőségének a rovására megy. Amivel csak mi játékosok szívunk. Na, és akkor azt mondja, hogy tapasztaltunk-e már bármilyen negatív hatását a videójátékokkal való játék
időnek, például... Hogy mik a pozitívak, ugye a következő Hát elég van a következő, ugye ez ugye a plusz-minusz, tehát hogy szociális elszigetelődés, vagy ez a... Mindig elfelejtem a nevét. Ez amikor a csuklód begyullad, ízületgyulladás. Na mindegy, szóval az elég kellemetlen lehet, de remélem, hogy ilyenek nem. Tehát annyira sokat azért nem játszik az ember szerint. De esetleg legalábbis mi nem játszunk annyit, hogy ez bekövetkezzen, hogy már fájdalmak vannak, de a szociális elszigetelődést meg arra az időre pont mi szeretnénk, tehát nem panaszkodok az miatt, amit én csinálok. Tehát, igen. Tehát nem az van, mint ugye a biciklis ez a lényege. Igen, hogy pont ez a lényeg, hogy eltűnök ebből a világból egy kis időre, és akkor ott vagyok valahol máshol, én szeretnék lenni. Ez a lényeg. És nem az van, tehát nem arról szól, hogy tekerek a biciklimmel, és akkor fogok egy botot, ami a videójáték beszúró a küllők közé, és akkor így rohadt videójátékok, tehát hogy nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy igen, azért nem is azért csináljuk, hogy megszívassuk magunkat. Nem. Tehát, hogy szerencsére kordában tudjuk tartani mind idő, mind nem tudom mi még a másik, de leginkább idő terében ezt jó megmondtam ezt a mondatot, előről kezdeném. Szóval kordában tudjuk tartani az időn belül, amit ezre szánunk a játékokra, és akkor nem lesz gond, hogy most túlzásba visszük, vagy valami. A pozitívuma meg az, hogy olyan, mint a jó sör, hogy összehozza az embereket. Tehát, hogy most például ez a cikk, vagy ezek a kérdések is akkor merültek föl, ugye leginkább, amikor mindenki be volt zárva a Covid ideje alatt, és akkor most mit csináljunk, és hirtelen egyre többen kezdtek videójátékokkal játszani, és hirtelen egyre több lett a streamer. Ja, igen, és kimentek utána megölni mindenki. Mindegy. És ugye most már annyira nem ciki gamernek lenni, mint előtte volt, hirtelen, mert most mindenki gamer lett ebben a bezárt időszakban. Úgyhogy nekem a pozitív aspektusa továbbra is leginkább az, hogy hetente össze tudunk ülni olyan emberekkel, akik ilyen, most mit tudom mennyi, 200-250 kilométeres rádiuszban vannak. Tehát, hogy, körülbelül, igen. Hogy így nem az a jellemző, hogy összejövünk egy LAN-partira egy szobában, hanem mindenki otthon van a saját kis városában, és rákapcsolódik a világhálóra, és meg tudunk egymásról azt menet közben, eldumálgatunk, és élvezzük a játékot, ennyi. Néha még sikerül is dolgokat elérni, amik eddig valószerűtlennek tűntek. Úgyhogy abszolút remek. Szóval ez mindenképpen pozitív, ez a leginkább pozitív. És hát ugye a következő kérdés erre is utal, hogy találkoztunk-e olyanokkal, akik utána barátaink lettek a videójátékokkal való érintkezés során. Hát most olyan szintű barát, akivel utána megint összejössz játszani, az azt tudom mondani, hogy persze, de most ez nem, tehát olyan barátot nem találtam videójátékokkal való játék során, hogy akkor most összeülünk egy sörre valahol, vagy elmegyünk boziba, vagy mit tudom én, hanem hogy jó, te is rájössz hétfőn rá, akkor játszunk együtt meg én, és akkor játszunk együtt, de ezen kívül, tehát személyesen én például nem találkoztam online haverral, nem tudom, te hogy vagy ezzel. Viktor. Jó, de... Hát de gaming nélkül nem találkoztunk volna. Az is igaz. Neked ugye nem, de... Nekem nem valóban. Nekünk igen. A francba. Ugye? Na jó. Jó, te G-vel, és akkor... Nem, hát én G-vel azért már akkor is találkoztam, amikor még csak Veszprémbe látogatott meg ilyenek. Ez igaz. Ez igaz. Na mindegy. Költözködések alkalmával meg egyebek.
Ja, de igen. Jogos. De az nyilván nem jellemző. Tehát nálam is csak ez egy példa van gyakorlatilag. Igen. Illetve hát nem egészen, mert ugye én a lanos korszakomban, vagy hát a F1 szimulátoros korszakomban ugye kvázi egy netes fórumos szerveződésből jutottunk el többszöri lampartizásig, szóval ha azt is veszem, akkor nálam még van egy ilyen példa is. De ez meg nyilván a kevésbé széles sávú internet időszakában volt. Ez még a szűk sávú internet. A következő kérdés szerintem már volt valamilyen szinten, volt. de a kérdés az, hogy kompetitív vagy kooperatív játékokat kedvelsz. Itt szerintem nem a kooperatívval volt összehasonlítva, hanem a kompetitív meg a non-kompetitív volt valami ilyesmi. Tehát most versenyszerűen vagy nem versenyszerűen, vagy versengésbe vagy nem. Tehát, hogy itt igazából az a kérdés, hogy az együttműködő játékokat szereted, vagy pedig azokat, amikben kompetitíven lehet fellépni. Hát ugye, de ugye kooperatív, kompetitív is van. Lásd, mert ugye mi együttműködünk mások együttműködő csapatai ellen, szóval hát ez nehéz. Hát most ez... Igen, ez megint egy ilyen halmazra fedő halmazt, fedő meccet, meg mit tudom én, szóval igen. Nem rossz az egyvéd, nem rossz a game ellen se játszani, nem rossz kooperálni se. Én mondjuk szeretek magamba molyolni, vagy mit tudom, a gép ellen nyomni, vagy valami, de alapvetően ez teljesen függő. Game meg egyéb dolgok függő, úgyhogy... Hát persze, meg azért akárkivel nem is ül le az ember egy kooperatív játék elé, hogy na most akkor csináljuk, mert az jó lesz. Úgyhogy igen, ez eléggé partnerfüggő is. Streamereknek is figyelni kell, mert tehát aki már elérett szintet, és ugye erről már szerintem beszéltünk, és Ige is többször említi, hogy aki elérett szintet, és megélhetés, meg minden, még szívesen a saját nézőivel sem játsz. Tehát, hogy nem véletlenül nem játszik a VR sem már a saját nézőivel, stb. Mert egész egyszerűen bizonyos emberek csalódást okozhatnak, kontrollálhatatlanul viselkedhetnek, és ugye mondjuk streamen ez problémát okoz, hogyha ez a megélhetésed mondjuk. Tehát nehéz, mert azért game közben valljuk be, sokan hajlamosak kivetkőzni magukból, és egész olyan oldalokat mutatni, amit alapvetően nem mutatnak. Ez pedig ugye alapvetően is csalódás lehet. Másrészt meg igen, mondjuk egy közvetítésnél meg halmozott problémákat is okozhat szerintem. Persze, jöhet megkapcsoljuk az adást. Kooperativitás csak a maximális bizodalommal szerintem. Így van. És próbáltak ki rögtön az It Takes Two-t, mert akkor kiderül, hogy hányan álláltak egymással. Ja, persze. Hát, valaki jobban sakkozik, mi? Az jó volt. Minden, bocsánat. 58-as kérdés, nagyon szép szám az 58-as. Szerinted mit tesz egy játékot jó játékká? Hát azt, hogy élvezem, nem? Az, hogy hát vagy ha te nem, akkor van egy másik csoport, aki élvezi. Élvezhető akkor, na. Élvezhető, igen. Tehát, for someone, valaki számára élvezhető. Hát nem mondjuk azt, hogy valaki, mondjuk azért, hogy legalább egy kis csoport számára élvezhető, igen. Mert a világ legrosszabb játéka is valószínűleg egy embert legalább nem tántorít el. A készítőt. Nagy lehető készítőt, igen. De körülbelül ennyi, ennek nem minden, hogy markánsabb definíciója lenne. Nem. Hanem aminek ultrarealisztikus grafika... Nem, egyáltalán nem. Na, és akkor 3 egymás utáni kérdés. A legfontosabb aspektus egy játéknak, a legalulértékeltebb aspektus egy játéknak, és a legtúlértékeltebb aspektus egy játéknak, a szerinted micsoda? Nem rossz kérdések, bár ugye a játék... De most válaszoltak meg az előzőben, na mindegy. Igen, de attól függetlenül szerintem lehet, hogy
régi kordgyermeke vagyok, de szerintem a legtúl hype-oltabb dolog a játékok kapcsolatban az a grafika. Mindig is. Egyetértek. Tehát, hogy ez szerintem túlságosan túl van beszélve. Ami a legfontosabb, most egy történet alapú játéknál értelemszerűen a klisémentes, csavaros, de nem túl csavaros történet, szerintem. Story. Nem sztori alapú játékoknál pedig a játékmechanika, hogy élvezhető legyen, harcok, stb. És mi a leginkább underrated, tehát hogy alulértékel dolog egy játékok. Hát ezt most hirtelen, de így nem tudok mit mondani, mert... Szerintem a zene például, mint olyan egy hangulatteremtő elemként, hogy az csak úgy tudatmásul veszed, hogy ott van, de rengeteget tud hozzáadni egy játékélményhez. Mi sokszor a filmekben, és nézzetek végig a filmeket mondjuk zene nélkül. Tehát azért sok esetben meglepődne az ember. Igen. És ez teljesen jogos, mert igen. Tehát a drámaiságot nem mindig tudja csak a kép. Igen, és pont a Witcherben van egy jelenet, amikor át kell ugrani egy szakadék fölöttől, ami jégszakadéknál, és ott semmi zene nincs, és nagyon rossz. Nagyon humorosnak tűnik így kívülről, de mikor játszod, akkor az olyan furán adja ki magát, hogy még annak sincs hangja, hogy recseg a lábad alatt a hó. És hát igen, el is tudja rontani egy zene a játékélményt valószínűleg. Plusz azok az 1000 éves 8 bites zenék a Commodore-ról, azok még mindig ott vannak a fejemben. Meg ugyanúgy, hogy a filmzenékben is ugye elég sokat felismersz, hogyha meghallod, hogy tudom, ez az. Bár ember legyen a talpán, aki eldönti, hogy ez most a Karib-tenger kalózai vagy a Gladiátor. De biztos, aki nagyon sokat hallgatta, azt tudja. Szóval igen, a legfontosabb szerintem is a játékélmény, ahogy mondtad is, a túlértékelése, a grafika, és akkor a zene legalul értékeltebb. És akkor még 3 kérdésünk van. A 62. Mik azok a feature-ök, azok a tényezők, amiket szívesen látsz játékokban, minél többször, illetve mik azok a feature-ök, amiket inkább nem szívesen látsz. Mikrotranszakciók, azokat nem szívesen látom, mert például a Rainbow Six-ben is pont beszéltük, hogy nem úgy működik a Battle Pass, tehát ez ugye ingyenesen is csinálhatod, és van benne 6 teljesen random alfapak, ami azt jelenti, hogy eljutsz odáig kinkeserves melóval, hogy kinyithatsz egy alfapakot, amiben egy teljesen random elem van, tehát nem te választod ki, hogy mi az. Az összes többi elem, ami a pályán szerepel és megnyerhető, az csak és kizárólag igazi pénzért vásárolható meg. Tehát hiába van neked a játékban több ezer órád és több millió játékbeli pénzed, nem válthatod be olyan típusú pénzre, amit igazi pénzért lehet vásárolni. És hogyha egyszer megveszed a Battle Pass-t, és végig kipucolod az egészet, akkor sincs benne annyi játékpénz, hogy megvehesd a következő Battle Pass-t. Igen. Ami szerintem rohadt gonosz. Mert a kódban legalább ez benne volt, hogy ha elmentél egy adott szintig, akkor összegyűjtöttél annyi pénzt, hogy meg tud venni a következő Battle Pass-t, és akkor így az ilyen hobbi lövöldözős emberek, mint mi is, tudták pörgetni a Battle Pass-t addig a szintig, amíg megvolt az a pénz, hogy akkor megvegyük a következőt. De itt ez nem működik. És a csomó játék kihasználja azt, hogy hiába ingyenes például egy játék, lásd Fortnite, vegyél sok virtuális pénzt, és akkor lesz skined, és akkor lesz ez, és akkor lesz az. Még az a szerencse, hogyha ezt úgy oldják meg, hogy tényleg csak kinézetre módosítanak, és nem adnak hozzá semmi extrát a játékhoz. De aztán, hogyha
megveheted tényleg a sárkányölő kardot igazi pénzért, úgyhogy 10 percet játszottál a játékkal, és az amúgy egy level 20-as kard, hát az nem túl szép. Úgyhogy ez biztos nem. A mikrotranszakciók azok nem Én jó meg barátok. az open world méretek, azok csökkenjenek. Ezt már sokszor említettem, de... Smaller open world games, please. Az, hogy mit szeretnénk többet, az most gondolok, hogy legyen bármi, ami kreatív, vagy bármi, ami... De néha egy kicsivel kevesebb komplexitás, vagy egy kicsivel kevesebb feladat, vagy egy kicsivel kevesebb terület, az szerintem sokkal jobbat tenne az adott játéknak. Pontosan, hogy ne akarjunk túl nagyot markolni. Tehát most érted, ott az FM tényleg tök jó, hogy összesen hasonlítható a Championship Managerhez képest a bonyolultsága, a feature-jei, a dolgai. Ugyanakkor ne jusson el arra a szintre, mint egy valódi munka lenne. Mert valódi munkát csinálja az ember, tehát hogy, igen. hogy ez még nem feltétlenül kell a gamebe is. Igen. Hát jogos, tehát a túl bonyolult valamiket, azokat én is nagyon hamar el tudom dobni. Tehát akár legyen az szó egy demóról, legyen szó egy olcsó játékról, vagy leárazott játékról, és akkor elindítom, és kiderül, hogy a tutoriál 1,5 óra, és utána elkezdődik a játék, és így nem. Tehát, hogy nem. Biztos nem. Nekem erre nincs időm. Tehát ugye olvastuk mind a ketten szerintem azt, hogy egészen hasznos dolog lenne, hogyha egy dolgozó ember mód is lenne a játékokban, hogy ha több hét kihagyás után visszatérsz, akkor elmondja, hogy mi volt eddig, milyen gombokkal mit kell csinálni, és te eddig hogyan játszottad a játékot. mert úristen, tehát, hogy nagyon-nagyon el lehet az nagyon nem ártana. Egyes játékokat, hogy akkor most mi is történt benne. Kiváltképp, hogyha egy másik sztori játék belehúzódik éppen valami miatt. Szóval, hihetetlen. Úgyhogy valóban. És amit többet, igen, az egyszerűség. Hogy ne akarjon egy lövöldözős játék, még stratégiai játék is lenni, hogyha abban jó, hogy lövöldözős játék. Tehát nem kell. A Black Ops 2 közepén megláttam, hogy amúgy van benne lehetőség a kampány közben ilyen stratégiai elhelyezkedésű, ilyen felülnézetes, kvázi tower defense jellegű dolgokra. Mondom, miért? Tehát, hol van az uninstall gomb? Igen, hát nem is az, de tehát, hogy ez egy FPS. Nyomjuk végig FPS módban. Nekem egyébként akkor volt ilyen érzésem, amikor a Commandos, ami ugye egy hát 2,5 dimenziós nem stratégiai, már lehet stratégiai, mindegy lopakodós játék. Lényeg az, hogy el kell érni különböző célokat. Ez mindig is izometrikus nézetben történt, egészen a 3. részig, ahol lehetőséged van átváltani first person nézetre. No. Hát közt nem. Nem akarnék átváltani first person nézetre, mert én nem egy first person lopakodós, lövöldözős játékot vásároltam, hanem a Commandost, ami nem az. Szerintem. De hát igen, ez. Tehát, hogy amikor már keverednek ezek a dolgok, meg már nem tudja, hogy mit újítson az ember, mert ugyanazt nem adhatja ki, mert akkor nem veszik meg, de igen, megveszik, csak csináld szépen, csináld jól, lásd Baldur's Gate 3. De nem akarom tovább fényezni ezt a játékot, mivel soha nem játszottam még, hanem nézzük az utolsó kérdést, amit már egy very pro kérdező tesz föl, ugye, mert ez az utolsó 64. kérdésünk. Van-e bármi specifikus játékmechanika, vagy játékmenet? Egyetemelj játékmechanikát, egy kedvencedet egyetemelhetsz ki, amit gondolkozol. Játékmechanikát? Igen. Hát igen, vagy bármi vagy szeretsz, nem szeretsz. Aha, játékmechanika. Nekem, és ezt egy olyan játékban mondom, amit nem játszok, nekem nagyon tetszik a FIFA és az NBA kártyagyűjtögetős része. Nekem az
nekem az nagyon bejön, annak ellenére, hogy tudom, hogy nem nyomhatom, mert rengeteg óráig tart, meg van bele, de maga a kiállítása ezekben a játékokban általában, tehát ezek a lapok, amikor csomagot bontasz, meg mit tudom én, nekem ez a mechanizmus, ez rohadtul bejön önmagában, ha csak a játékmechanizmus nézem. Nekem talán ez a kedvencem, pedig ritkán nyomom ilyennel, meg mostában nem is nyomtam ilyennel, de ez. Nekem ha minden részét nézem, akkor ez tökre tetszik. Amúgy. Mondjuk ezt nézni biztos más. Tehát, hogyha más csinálja, akkor más lehet. Igen. Mint hogyha azt mondom, hogy én megszenvedtem ezért a csomagért, és kijön belőle egy ezüst játékos, és így ne. Vagy egy olyan jó játékos, aki viszont nem passzol a csapatommal. Ez is elég kellemetlen. Igen. De ez valóban jó, tehát az eléggé fokozza az izgalmakat, és tényleg a Twitch-en is ugye nem kettő olyan emberkét kellett A. elküldeni, B. bannolni, vagy legalább timeoutolni, aki folyton írogatta, hogy mikor lesz már paklinyitás, mert ő csak azért jött, hogy azt nézze, őt nem érdeklik a meccsek, őt nem érdekli a csapatépítés, őt csak és kizárólag az érdekli, hogy milyen pakkokat nyitsz és hogyan. Ennyi. Na, és neked mi az? Játékmechanika. Fúha, ezt így nem tudom, ez elég nehéz. Hát biztos, hogy amit nem annyira élvezek, mert ugye itt ez a enjoy vagy dislike, tehát hogy itt lehet olyat is mondani, amit nem, az nekem a quick time eventek. Ja, ezt csatlakozom én is. Azért, mert sokszor karaktereknek az élete függ azon, hogy én időben meg tudok nyomni egy gombos sorozatot esetleg, vagy gombokat, karokat, mindent, tehát hogy milyen polipként tudok-e viselkedni, vagy sem. És ez nem azért dühítő, mert ugye lehetne ez is a játék célja, hanem azért, mert sok mentális, vagy egyéb súlyos döntést hozol meg a karakterre kapcsolatban a játék során, szövegesen, melyik szobában megyek be, stb. És akkor az élete viszont igen ezen múlik. Pedig te próbáltad terelgetni, és mit tudom én, tényleg súlyos mentális döntéseket hoztál a karaktered nevében, erre egyszer rossz gombra tapizol rá, és leesett a szikláról. És akkor, de hát kösz, tehát erre is épülhetne egy játék, de akkor épüljön csak erre. Igen. És mondhatják bárkik nekem azt, hogy de hát ettől élethű, mert ha az életben hibázol, akkor is meghalhatsz. Jól van, de ez egy játék. Tehát, hogy én szórakozni járok ide, és ez nekem nem szórakozás, hogy az 5 életben tartható karakterem közül mondjuk 2 azért hal meg, mert az egyiknél nem vette be, hogy megnyomtam az X-et, a másiknál meg egy olyan gombot kell megnyomni 0,6 másodperc alatt, amire nem számítok, hogy meg kell, hogy nyomjam, mert eddig sosem kellett megnyomni azt a gombot, most azt kell megnyomni, micsoda, és így megnyomom, de már késő. És elhalálozott 2 karakterem például. Plusz, amit nagyon utáltam, az amikor megjelent a kalandjátékokban is a Quick Time Event, tehát például a Broken Sword sorozatban egyszer csak előtört egyrészt a 3D-s nézet, amitől már rossz kedvem lett, a másik pedig a Quick Time Event, ami szerintem egy kalandjátékban teljesen felesleges, és nincs semmi hozzáadott értéke. Mert ott például az történik, hogyha elrontod, meghal a főhős. Tehát mit fogsz csinálni? Mit csinál a játék? Újra tölti az elejére. Oda, honnan kezdjük a Quick Time Event. Tehát addig kell nyomogatnod, még végül csak nem sikerül. Tehát semmi hozzáadott értéke nincs, csak hogy elmondhatjuk, hogy jó volt benne Quick Time Event, tök jó. Igen. Tehát, hogy ennek semmi értelme. Semmi értelme. De kiemelni játékmechanikát, én nem is tudom, mi az, amit lehetne, vagy amit én kiváltképp kedvelek. De szerintem itt ezek ha azt játékmechanikának lehet hívni, hogy ha egy történet alapú játék a döntéseimnek megfelelően alakul. Tehát, hogy nem az van,
nem az van, hogy döntök így vagy úgy, de a végkimenetel fél óra múlva ugyanaz lesz, csak lesz, vagy lesz nálam sajt, vagy nem. Tehát, hogy tök felesleges döntéseket hozok, hanem az, hogy tényleg choices matter, ahogy szokták volt mondani, ez a számítanak a döntések típusú játékok, amikor meghozok egy döntést, és lásd, ugye az előbb, amiről beszéltünk, hogy valaki vagy elhalálozik, vagy nem. És azért az elég nagy változás egy csapat életében, hogy hányan megyünk tovább. Vagy hogy elfogadom-e az adott tárgyat valakitől, vagy épp hogy odadom neki a tárgyat, vagy segítek neki, vagy nem. Tehát, hogy mikor itt szépen kiírja, hogy hópillangó hatás, vagy Józsi emlékezni fog erre. Hát az jó. És akkor tudom, hogy ezt most elszúrtam, mert valóban a következő alkalommal, hogyha én kérek segítséget, ő nem fog segíteni, mert valami olyat mondtam. Úgyhogy ezt a részét, ezt tudom értékelni, hogyha van döntéseknek súlya. Na, végére értünk, alig 3 óra alatt ennek a 64 kérdésnek. Jó volt ez. Jó volt, én kicsit más típusú kérdésekre számítottam, megmondom őszintén, de legalább kiderült, hogy mik azok a kérdések, amiket mi nem szeretnénk hallani egy bálban például. Vagy a kollégáktól, vagy bárkitől, hogy na. Nem mondjad. Mi a fene. De gondolom találkoztunk már mindannyian ilyesmivel. Vagy mikor így közlöm a kollégákkal, hogy én a bónuszt, amit kaptam, bónuszok lacikám, azt ugye egy új számítógép vásárlására költöttem, és így ilyen szomorúan lesajnálva, hogy akkor te ilyen kocka vagy? Igen. Hát igen. És akkor? Hát igen, mert én így szeretem. És te mire költötted? Ja, már mindegy. De nem érdekes. Élményt ad, az a lényeg. Élményt ad nekem, és én ezt így szeretem. Másnak meg... Hát, hogy nem értem, tehát, hogy miért zavar az mást, hogy én mivel töltöm az időmet. Engem sem zavar, hogy mások mivel töltik a szabadidejüket. De sokakat zavar, hogy ez van. Így. Egyébként még van itt néhány kérdés, de akkor még egyszer bedobom a chatbe ezt a csodálatos linket, ahol megtaláljátok a 64 kérdés gamereknek. Ha legörgettek az aljára, akkor fantasztikus kérdés, hogy van-e a gamereknek saját nyelvezete? Természetesen van, mert ugye ilyen rövidítések azok mindig vannak, de a lényeg, hogy a videójátékok össze tudják hozni az embereket, használjátok ti is hasonló dolgokra, illetve élvezétek a hobbitokat, bármi is az, és itt nem a Gyűrűk urára gondolok, semmiképpen. Hello, hobbit! Mi is köszönjük mindenkinek, aki itt volt, hogy itt lehettünk, és láthattatok minket, és érkezünk vissza, remélhetőleg a jövő héten. Sziasztok! Hello, hello! Thank you.